Az erdőben nemrég egy barna medve megölt egy embert, 6 másikat pedig súlyosan megsebesített. Gombaszedés közben támadt rájuk, sőt a helyszínre érkező mentőkre is. Ha medvelakta vidéken falatozunk, lehetőleg minél kevesebb nyomot hagyjunk. Takarítsunk el magunk után, vagy együnk minél távolabb a táborhelytől. Nézzék, ez egy jó kis túlélő étel. Egy csiga. Annyira nem is kicsi. Az a jó, ha sokat szedünk. Sok energia és fehérje van benne. Nem kell mindig nagyban utazni, amikor ez is megteszi. Csak épp kiszedni is sok energia. Útközben mindig együnk, amikor csak tehetjük. Na, kiszedem a srácot. A mindenit, ez csúszik. Mintha egy nyálkás mumust ennék, ami furcsa nyomot hagy a torkomban. Persze, ha le tudom nyelni. Lecsúszott.